Az elmúlt egy évben több poliglot programon is voltam. Poliglot konferencián, poliglot gatheringen, online poliglot gatheringen, és amikor ezekről mesélek embereknek, akkor gyakran kapom azt a kérdést, hogy mi az a poliglot? És akkor elmagyarázom, hogy mit jelent a szó, hogy a poli az több, a glott az a nyelv, és a poliglott olyan ember, aki több nyelven beszél. Na, és akkor jönnek a kérdések, hogy és hány nyelvet kell beszélni, ha valaki poliglott akar lenni? És ez tök jó kérdés, mert a poliglott közösségben sincs egy szigorú szabály. És ha szeretnél többet tudni a poliglottokról, és szeretnél több videót nézni, akkor kérlek segíts, hogy el tudjak utazni a következő poliglott programra, és ott sok-sok-sok videót csináljak. Hogyan tudsz segíteni? Nézd meg a coffee.com/easyhungarian oldalt, link a leírásban, és ott tudsz nekem kávét küldeni. Köszönöm szépen! Na, nézzük, hogy kik a poliglottok. Vannak olyan emberek, akik azt gondolják, hogy ha 2 nyelvet beszélsz, akkor poliglott vagy. Van, aki azt gondolja, hogy minimum 6 nyelvet kell beszélni, vagy még többet. És vannak, akik azt gondolják, hogy csak szeretni kell a nyelveket, és kész, ez elég. Nézzük meg az egyik definíciót. Sokan azt mondják, hogy az a poliglott, aki minimum 5-6 nyelvet beszél. Oké, igen, akkor én azt kérdezem, hogy mit jelent az, hogy beszélsz egy nyelvet? Én rengeteget tudok a cseh nyelvről, a struktúrájáról, arról, hogy hogyan működik, a logikáját is jól ismerem, elég jól ismerem a szavak struktúráját, hogyan csinálnak új szavakat, de nem beszélek jól, csak nagyon alacsony szinten. Tehát egy kicsit beszélek csehül, de jól ismerem a cseh nyelvet. Akkor én most tudok csehül, vagy nem tudok csehül? Ismerem a cseh nyelvet, szerintem tudok csehül, csak nem beszélek jól. Érdekes, ugye? A poliglot programokon, a konferencián és a poliglot gatheringen mindig van egy névtábla. Ugye a névtábla, ott van a nevem, és ott van, hogy milyen nyelveket beszélek, és milyen szinten. És hát az én táblámon nincs túl sok nyelv. Magyar, az anyanyelvem, oké. Angolul beszélek C1 szinten. B semmi, és akkor az A1, A2 szinten ott van a német és a cseh. Ennyi. És néha az emberek megkérdezik, hogy te mit csinálsz itt? Miért mész poliglott találkozókra? Hát nem vagy poliglott, csak 2 nyelvet beszélsz normálisan, és az nem elég. Szerencsére sok olyan ember van, aki azt gondolja, hogy nem az a fontos, hogy hány nyelvet beszélsz, hanem az, hogy érdekelnek a nyelvek. És engem nagyon érdekelnek a nyelvek, ez biztos. És én is azt gondolom, hogy az a fontos, hogy szereted a nyelveket, és szerintem fontos az attitűd, a hozzáállás, hogy milyen kapcsolatod van a nyelvekkel és a nyelvtanulással. Mert lehet, hogy valaki tanul egy nyelvet, de ez csak egy eszköz, egy tool, egy eszköz, és csak azért tanulja a nyelvet, mert kell, mert muszáj, mert egy országban él, és beszélni kell a nyelvet az utcán, a boltban, a munkahelyen. Amikor tanítok, akkor sok olyan emberrel találkozom, akik több nyelvet beszélnek, és van olyan ember, aki azért beszél több nyelvet, mert muszáj. Kell a munkájához, vagy kell az életéhez, de nincs érzelmi kapcsolata ezekkel a nyelvekkel. Például egy menedzser vagy egy diplomata gyakran nem gondolkozik azon, hogy
hogy a nyelvek hogyan kapcsolódnak, hogyan találkoznak, csak az a fontos, hogy tudjanak kommunikálni. És volt olyan diákom, aki diplomataként dolgozott itt Magyarországon, de nem csak azért tanult magyarul, mert muszáj volt, hanem nagyon érdekelte a magyar nyelv, sokszor olvasott az etimológiáról, és nagyon fontos volt neki a magyar nyelv, és érdekelte a magyar kultúra, olvasott magyar irodalmat. És szerintem ő egy poliglott az én definíciómban. Tehát szerintem az a poliglott, akit érdekelnek a nyelvek, és aki tudatosan tanul nyelveket, és tudatosan foglalkozik a nyelvekkel. És lehet, hogy csak egy-két nyelvet tanult, de ott van a poliglott programokon, mert szeret a nyelvekről és más kultúrákról beszélgetni. Én is azért megyek ezekre a programokra, mert sok-sok inspirációt kapok, és olyan nyelvekkel találkozom, amiket nem ismerek. Néha olyan nyelvekkel találkozom tényleg, amikről még soha nem hallottam, és szerintem akkor tudod jól megismerni az anyanyelvedet is, ha sok más nyelvet is ismersz. A következő poliglott programon is szeretnék sok-sok videót csinálni nektek, és ha szeretnél segíteni az utazásomban, akkor nézd meg a coffee.com/Easy Hungarian oldalt, link a leírásban, és írj kommentet arról, hogy te mit gondolsz, mit jelent, hogy valaki poliglott. Szerinted ki poliglott? Írj kommentet, jó tanulást, sziasztok!